Sziasztok gyerekek! Nem tudom, szoktátok-e nézegetni a National Geographic televízió csatornát? Hát nagyon érdekes dolgokat lehet megtudni belőle. Többek között ugye én a gyöngykagylókról kaptam új ismereteket. Nem tudom, hogy ti mit tudtok róla, vagy mi jut eszetekbe a gyöngykagylókról. Az ember annyit tud, hogy hát vannak bizonyos kagylók, amelyekben gyöngyök teremnek, és az milyen szép, nehéz kihalászni a halászoknak, és ezért nagy az értékük, és hát szeretik a hölgyek a nyakukban viselni, esetleg fülbevalónak, és hát milyen gyönyörű a csillogása, és hát valóban egy nagy érték, ugye, amiből kevés van, amihez nehéz hozzájutni, az a szemünkben az a legértékesebb. És hát ehhez hasonlók, és tulajdonképpen azt hiszük, hogy hát mi az, hát csak az úgy terem, bár ahogy az ember a természetfilmet nézi, úgy kiderül, hogy hát először is nincs olyan, hogy gyöngykagyló, tehát az nem úgy van, hogy vannak kagylók, amik gyöngykagyló termelésre szakosodtak, és vannak másfajták, hanem a kagylók egy bizonyos százalékában terem gyöngy. Na de hát hogyan terem az a gyöngy? És itt magyarázták el ugye a természettudósok, hogy ahogy a kagyló ugye áramoltatja a vizet kibe magából, és ilyen különböző ázalék állatkákat, valami kis miniatűr polipokat, vagy a csuda tudja micsodákat, ilyen algákat, vagy valamilyen alacsonyabb rendű kis dolgokat ott beszippant, és azokat megeszegeti. Ugye közben előfordul, hogy amikor összezárja a kagylóhéját, akkor valahogy bekerül egy homokszem oda a teste és a kagylóhéja közé. Ez körülbelül olyan, mint hogyha mi ide a szemgolyónk és a szemünket tartó kis bőr közé egy homokszemet betennénk. Egy iszonyú fájdalmas dolog, vagy pedig elkezdem, hogy a bőrünk alá egy kavics bekerülne arányaiban, ugye egy homokszem, egy kagylónak sokkal nagyobb, mint nekünk, tehát egy nagyon fájdalmas dolog. És ugye itt jön aztán a lényeg, és itt ugrik a majom a vízbe, hogy nem az történik, hogy egy kagyló csak gondol egyet és gyöngyöt termel, hanem ő neki a testébe került idegen test, a homokszem borzasztó fájdalmat okoz. Tudósok szerint, hogyha magnóra lehetne venni a kagyló üvöltését, és az hangot tudnak kiadni magából, vagy egy fájdalmas sírás és nyöszörgés lenne, amikor bekerül neki ez a homokszem a testébe, és ő védekezésként, hogy az ne fájjon neki annyira, védekezésként burkolja be a testéből kiválasztott anyagokkal, és ezek alkotják a gyöngyöt. Minden gyöngynek a mélyén van egy ilyen kis apró kis homokszemcse, amit ugye körülölel a kagylónak a váladéka, és itt tudják ugye nagy hatékonysággal a mesterséges gyöngyöket is létrehozni, hogy beraknak oda valamit minden egyes kagylónak, valami csipesszel, és nem a véletlenre bízzák, hogy szegénynek az a sors jut, hogy élheti a normális kagyló életét, vagy pedig olyan sors jut neki, hogy szenvednie kell, és a szenvedése folytán kiválaszt magából egy ilyen gyönyörű szép burkolatot arra a szenvedést okozó tárgyra, és ezt a gyönyörű szép igaz gyöngyöt létrehozza. Innen már ugye érződik, hogy tulajdonképpen ennek egy nagyon-nagyon mély értelme van. Mi annyira tudunk haragudni, ha szenvedéseink vannak, és a haragunkat vagy a külvilágra vetítjük, vagy a Jóistenre, vagy azt mondjuk, hogy jó, hát hogy nem a Jóisten, hanem a gonosz sátán, és hát ugye annyira tudunk haragudni, hogyha az életünkben megpróbáltatások vannak, hogyha keresztet kell cipelnünk,
hogyha nehézségeink vannak, hogyha úgy érezzük, hogy összenyomnak a terhek, hogyha elhagytak minket, ha bántottak minket, ha rosszat mondtak rólunk, ha bármivel ugye fájdalmat okoztak, pedig pont ezek a fájdalmak azok, amelyek szükségesek ahhoz, hogy a mi életünk igaz gyöngyét kifejlesszük. Gyerekek, sokatszorra ismétlem, ha Jóisten meg tudná oldani, és megoldható lenne, hogy mi szenvedések nélkül szenvedjünk, akkor biztos, hogy megoldaná. Minden jó szülő a legjobbat akarja a gyermekének, és hogyha bele is engedi problémás és nehéz helyzetekbe, akkor az csak azért van, mert tudja, hogy az válik a javára. Hogy akit a széltől is óvnak, az a gyerek, ha nincsenek mellette a szülei, akkor életképtelen lesz. A Jóisten is, hogyha meg tudná oldani az életünket, hogy mi úgy termeljünk gyöngyszemeket, hogy az ne legyen előtte fájdalmas, és ne a fájdalom hozza ki belőlünk, akkor megoldaná. Éppen ezért ne haragudjunk se a sorsra, se a külvilágra, és ne sajnáljuk magunkat legfőképpen, és még csak ne is sajnáltassuk magunkat, hogyha nehéz a sorsunk, hanem mindig az jusson eszünkbe, hogy ez fejleszti ki a lelkünkben azt a gyönyörű igaz gyöngyöt, és van egy hölgyismerősöm, az Anita anyukája, és egyszer azt mondta, hogy ó Viki, én annyira irigyellek téged, te ma annyi mindenen keresztül mentél, és én amin keresztül mentem, gyerekek, én azt nem adnám semmi pénzért, mert a gyöngyszemeket kifejlesztette bennem, és én hálás vagyok a sorsnak érte, és így vagyok boldog, ahogy vagyok. Ezt kívánom nektek is, fejleszétek a gyöngyeiteket, és higgyétek el, megéri. Sziasztok, hello!